Csalogom a két, elszedem ezt az állatot is. Az mi volt? Biméregettem még izé. A repülőben van. Jó. Úristen! Csak belemegy, azon csak bele sétált a medve csapdába, hallod? Hallod? Csak beakadt a Milyen bökő. szépen A bökő hallod, beakadt. a másik. Jój. Ezt meg, Ilyen régóta Ennyi volt a konyhás fiúnak. Meta bazd meg. Mondtam neked, mindig szaladj, mert ez nagyon gáz. Cic, hol vagytok? Splashy, egeres van. vagy? Egeres, na, még mennyi ézét tudok tanulni nálad? Mennyi éváladod? Nézd a metát! A köcsög! A köcsög! Ember, figyelj, így elmentél. Ausgelöscht oder? Ja, zwei davon.